Sziasztok, drága jó nézők! Ez itt a 60 Seconds, kicsit korábban, mint ahogy megszokhattátok, vagy szerintem ennek mindenki örül, lévén látom, hogy nagyon tetszik nektek ez a játék, és őszintén szólva azért is ezt a játékot választottam azon túl, hogy ebből most nagyon könnyen tudok egy új videót készíteni, mert engem is érdekel, hogy vajon végig tudom-e játszani, vagy meg tudom-e menekíteni a kis családot, úgyhogy következzen akkor egy újabb, szerintem kudarcra ítélt próbálkozás a részemről. Hát maradok ennél a egyébként utána néztem, ezek nehézségi fokozatok, tehát maradok ennél az atombombásnál. És hát az előző próbákból tanulva most felállítottam már előre a fejemben egy fontossági sorrendet, amit már mindjárt elmondok. És hát szerintem ezt a videót ti szerdán látjátok, amikor ugye az új Hearthstone Tavern Brawl jön, ahol szerintem most az előző hétből okulva a pókok után most a mágus portálos őrület fog következni, de ez csak egy tipp a részemről. Mindegy, a lényeg az, hogy nincs az az Isten, hogy én most hajnali 5-kor felkeljek, hogy munka előtt még egy Tavern Brawl videót csinálok, úgyhogy valószínűleg csak csütörtök péntek tájékán látjátok, de helyette akkor lesz 60 seconds, úgyhogy nézzük azt a 60 másodpercet, és akkor hát a fontossági sorrend, ugye rádió az kell, meg a cserkészkönyv is nagyon hasznos, úgyhogy először is víz és kaja kell, de elsősorban víz, utána jöhet a rádió és a cserkészkönyv, majd a kis család, és utána minden más, úgyhogy erre próbálok most meg fókuszálni, remélhetőleg, hogy sikerrel járok, vagy legalábbis sikeresebben, mint eddig. Na jól van, hát akkor induljon az az ominózus 6 másodperc, amit arra használhatunk, hogy felkészüljünk, itt egy víz, ott egy lámpa, ott van anyu, jó, ott van a kisgyerek, hol a rádió, ott a cserkészkönyv, hol a rádió, ó, még van pár másodpercem, rádió, ott a rádió, oké, az is megvan, itt a gyerkőc, itt egy víz, ott a csaj, jó, akkor szerintem innen megyünk, jó, mindegy, vigyük a levest. Jó, próbáljunk meghaladni, jó, ezt ide le, jó, a rádió, na, cserkészkönyv, vigyed, jó, akkor már, ha itt a gyerek, akkor azt is visszük, meg ott a víz, gyerünk, fogjad, jó, hol az a tetves rádió, jó, mindegy, vizet, Víz, ott van még egy víz, jó. Ott az első segélycsomag, ezért még lehet, hogy visszajövünk. Hová lett a rádió? Ott a rádió, jó. Megyek anyuért meg a rádióért. Gyerünk. Ott a gázmaszk, azt még elvisszük. Anyu. Gyere, anyu, téged még kimelekítelek. Oké. Le, mindenki le. Oké, na, hát reméljük a legjobbakat. Na nézzük, hogy mit sikerült összeverbuválnunk. Rádió pipa, cserkészkönyv pipa, víz is van, kaja is van valamennyi, és gázmaszk is, a család is megvan, úgyhogy... Aha. Jó, úgy érzem, hogy sinem vagyunk, akkor kezdődjön a kaland. Mindenki itt van, van gázmaszk, hát az első segélycsomagot még szerettem volna hozni, de ez akkor most kimarad. Na, akkor az első napot sikeresen túléltük. Egyébként szerintem ez azért is tetszik annyira nektek, mert kicsit olyan ez, mintha mesék a túlélő táborból, vagy hát nem mesék a kriptából, hanem mesék az óvóhelyről. Jó, mindenki rendben van egyelőre. Jó, mindenki diétázik, és szerintem indítsunk egy túra csoportot. Na mi van? Hozhattunk volna még vizet, de hát ha vannak tartalékok, és tudunk erről informálódni, köszönhetően a rádiónak, viszont nincsen nálunk semmi társas, úgyhogy lehet be fogunk kettyózni előbb vagy utóbb. Mi ez a sugárzás zaj? Jó. Szomjas, mindenki szomjas. Na. Találtunk egy óvóhelyet, ami megtelt vízzel, és mi biztosak voltunk abban, hogy meg fogunk fulladni, de...
Ja, hogy valószínűleg, hogy valami víz csőtörés volt, és megtelt az óvóhely vízzel, de aztán az utolsó pillanatban, mielőtt megfulladtunk volna, a vízszint apadni kezdett, és akkor túléltük dolgot. Hát igazából nem tudom, hogy ez mire volt jó, de se baj, mindenki kap akkor vizet, hogy ne legyenek szomjasak. És akkor kit küldjünk? Hát küldjük akkor a kis Timit irány felfedezni. Fiam, te vagy a mi egyetlen mentségünk, jó, és kis Timi elhúzott felfedezni. Na nézzük, hogy kinek mi baja. Jó, egyelőre mindenki jól van, és még a Dagi is. Na, ez a légy mit csinál már itt? Na jó, akkor nézzük, hogy a negyedik nap mit tartogat. Jó, mindenki jól érzi magát biztonságban, békességben, egészségben, akkor ma senkinek nem jut semmi, és imádkozunk azért, hogy Timi visszatér. Na, jó hírek! A kormány bejelentette, hogy első segély, vagy ilyen, igen, ellátmányokat fog ledobni a körzetben, és végre valami hasznosat fogunk tudni beszerezni. Ki kéne menni ezeket begyűjteni, és nem ártana, hogyha vinnénk ma... És a gázmaszkot elvitte a gyerek! Ó, hogy az a... Na jó, hát akkor most vagy visszajön az első segélycsomaggal, vagy szíjat hasítok a hátából. Aj, na ez csak jó, mindenki megvan egyelőre. Na nézzük. It was too dangerous to go out there. Ja, nem mentek ki. És akkor, ha bennmaradnak inkább, és hallgatjuk a rádiót. Jó, hát akkor ma is diéta. Na, akkor újabb rádióadásra várunk, és addig reménykedünk, hogy a kis Timi elcsípett valamit abból az első segélycsomagból, de úgy tűnik nem. Na nézzük, szomjas, ajjaj. Egyel csak zenét hallgattak, hogy meg ne őrüljenek, hát jó. Na, mindenkinek adunk vizet. Na, úgy tűnik, hogy jó ötletnek tűnt, hogy egy kicsi szerepjátékot tartsunk itt az óvóhelyben, és játszottak. Aztán majdnem, hogy összeverekedtek a játék közben a családom tagjai. Nagyon jó. És közben folyamatosan ez a sugárzás jel hang. Na, most meg éhesek. Jó, hát akkor kaptok kaját. Úgy döntöttünk, hogy egy csöndjáték az jobb ötlet lesz. Jó van, hát akkor csöndkirályt játszottak. Na, 2,5 konzervünk van, és másfél vízünk. Jó, hát ma akkor nem történik semmi. Egy hete vagyunk lent. Na nézzük. A kis Timi már igazán visszajöhetne, hogy őszinte legyek. Azt a legyet meg le kéne csapni. Jó, egyelőre mindenki jól van. Békesség, nyugalom honol. Jó, nincsen napfény, ide nem hatolnak le a napéltető sugarai, és ezért kezd a kis családunk kicsit beketyúlni. Itt van ez a rohadt lény már megint. Elrepült, na mindegy. Jó, egyelőre mindenki jól van, ahogy nézem, reméljük, hogy kis Timi visszatér. Na! Ki akarnak menni és körülnézni, de ehhez szükségünk lenne valami segédeszközre. Hát sajnos egyik sincs nálam az alant látható három eszköz közül, úgyhogy valószínűleg ez is bukó lesz. Na viszont hallom, megjött Timi. És szarul van. Eléggé. Éhezik, beteg, fáradt, és mit hozott? Ahogy nézem, vizet meg kaját, meg egy kis baltát azért hozott nekünk. Na nézzük. Na, nem mentünk ki akkor felderíteni semmit, viszont Timi visszatért, hozott 2 leves konzervet, 2 vizet, azért nagyon hálásak vagyunk, és egy darab baltát is talált nem messze itt egy dobozban a favágótelep mellett. Remek, hát akkor kis Timit el kell látnunk. Viszont beteg szegény, úgyhogy valószínűleg szomjas, jó, mindenki szomjas. Timi az még ráadásul dögrováson van és éhezik. Jó, hát akkor kaja pia neki, a többieknek csak pia. Hát és elsősegélydoboz nincs, úgyhogy kikúrálni nem tudjuk a testét.
Na ki menjen el a következő túrára? Úgy tűnik, hogy a következő nyertes az Dolores lesz. Közben egy kis zenés családi együttlét, miközben a kisfiú majd meghal. Jó, apunak azért már serceg a borosta. Ez az. Valamit csináltam a léggyel. És megállt a légkondi? Ajjaj. Ez nem jó jel. Na nézzük csak, mi történik. Éhes, beteg, fáradt. Jó, a többiek jól vannak. Akkor Timit még megetessük. Megetetjük. Jó, fel kell készülnünk arra, hogy a valóság sokkal kegyetlenebb lesz, mint azok a mesetörténetek, amiket mi egymásnak mesélünk itt az óvóhelyen. Éhes, beteg, fáradt, a többiek jól vannak, ahogy nézem. Ja, hát akkor legalább megetetjük kis Timit. Hagy nőjön a begye. Jó, és kiküldjük Dolores-t. Legyen ő most a következő túra jelölt. Na, Dolores elment a 10. napon. Ezt jegyezzük meg, hogy hány napig van távol Dolores. Remélem, hogy hamarabb. Addig apa unottan itt vigyáz a gyerekekre. Dolores? Mary Jane? Mi? Igen, Mary Jane. Miért Dolores? Most ki van? Ja, hogy Mary Jane? Jó, már azt sem tudom, hogy kiről van szó. Jó, Dolores kiment a felszínre, helyes. Na nézzük, hogy kinek mik az igényei. Jó, a kis Timi még mindig éhes, úgyhogy tápláljuk őt. Ha már orvosság nincs, akkor legalább kaja legyen. Na, viszont... Hallgassunk egy kis rádiót. Lehet, hogy csak zene lesz, hogy megnyugtassuk az idegeinket, viszont lehet, hogy valami fontosat fogunk találni. Hoppá! Honnan lett első segélycsomag? Álljon meg a menet. Meg víz! Hoppá! Egy barátságos lélek az éterben hozzánk szólott és adott nekünk ellátmányt, egy első segélycsomagot, egy levest és 2 vizet. De az is lehet, hogy megtaláltuk, elszedtük tőle és a hulláját felzabáltuk. Itt bármi lehetséges ebben a játékban, csak beteg legyen. Na jó, hát akkor kis Timit kikúráljuk, na nézzük, hogy kinek mi baja van. Thirsty, tired, hungry, sick, thirsty, atyagatya. Na jó, hát akkor vizet és kaját kis Timinek, meg mindenki másnak, csak vizet és kis Timit akkor kikúráljuk. Jó, hát akkor egyelőre mára nincs más extra teendő. Mary Jane a 10. napon húzott el este, most már 3 napja van távol. A kis Timi most már csak fáradt és levert, a többiek meg éhesek. Na, azt a legyet innen ki kell írtani most már tényleg. Na, kis Timit kikúráltuk. Öröm és boldogság. Na, viszont most egész jól állunk. Na, a külső világ vagy a sivatag tele van meglepetésekkel. És valamivel el kéne terelnünk a figyelmünket. Vagy valaki, nem, valaki kopogtat az ajtunkon és... szeretne velünk kereskedni. Cserébe valamiért, amit mi felajánlunk. Hát semmink nincs, ami neki kéne, tehát se sakkunk, se töltényünk, mondjuk a lőszert ott nem is adnám neki oda, mert még esetleg főbelő, úgyhogy ezt az üzleti tranzakciót most kihagyjuk. 14. nap, anyu már 4. napja nincs velünk, és nézzük, hogy kinek mi baja van. Nagyon csalódott volt az ismeretlen idegen, hát kit érdekel, majd talán legközelebb. Na. Mary Jane jól van. Timi is nagyon bátran viselkedik. Teddel sincs semmi különös. Hát akkor ezt a mai napot végre kibekkeljük úgy, hogy senkinek nem kell se inni, se enni adnunk, és mindenki megvan, egészséges, és... megint a rádióhoz fogunk folyamodni. Jaj, de jó, hogy lehoztam ezt a vackot. Hát, ha valakire megint rákadunk az éterben, csak el ne romoljon az a szerencsétlen rádió. Na, anya már 5. napja nincsen velünk. Szomjas. Jó, hát akkor adunk mindenkinek inni. Na, a kormány jön megmenteni minket. Még pontos dátum nincsen, de...
bizonyára nem hagynak minket sokáig itt várakozni. Na, legalább valami biztató üzenet. Ez a család moráljának valószínűleg nagyon pozitívan fog majd hatni, vagy a moráljára fog pozitívan hatni. Igen, mindenki szomjas, mint a vadállat, ami azt illeti én is, mert elég meleg van. De legalább végre jó, és már megint a rádió. Tehát mi lenne velünk a rádió nélkül? Na nézzük, mi van. Na, kapcsoljuk be a rádiót, hát ha elcsépünk megint valamit az éterben. Na, közben apa szakálla a 16. nap már, igen, ahogy vártam. Anya már 6 napja távol van, úristen, anya egyáltalán vissza fog térni közénk? Mert azért 6 napig étlen szomjan, azért elég brutális. Na, egy gyenge jelet fogtunk a kormány vészhelyzeti bejelentéséről, és jó hírek. A sugárzás odakint majdnem, hogy teljesen eltűnt. Most már sokkal biztonságosabb utazni a felszínen. Na, hát akkor nem lesz szükség a gázmaszkra. Na, Mary Jane-nel minden rendben, vagy legalábbis nem mondja, hogy bármi baja lenne. A kis Timi még mindig dögrováson van, apa meg ül, mint egy tejbetök. Nagyjából így tudnám összefoglalni a helyzetet. Igen. Jó, hát akkor kis Timi, pihen ki magad, anya meg reméljük, hogy hazatér. Something out of... Na, Mary Jane talált egy magot. Egy növényi magot, miközben átnézte a motyóinkat. És el kéne ültetnünk, megnézni, hogy mi történik. Elültessük? Ültessük el, azt mondom. Hát, ha égigérő paszúj nő belőle. Vagy pedig egy mutáns növény. Ez a két tippem van. Hoppá! Hoppá! Hát anya szarul van. Beteg, éhes, fáradt, apának semmi baja, a kis Timi még mindig fáradt. Viszont hozott töltény, pisztolyt, gázmaszkot, azt elrontotta, meg egy térképet is, ahogy nézem. Viszont vizet nem hozott. Mi? Egy üveg vizet elhasználtunk a növényre? És megtudjuk, hogy mi lesz a vége? Mary Jane elég optimista, hát meglátjuk, hogy megérte az az egy üveg víz. Hát érzésem szerint nem. Na, közben Mary Jane egy helybéli rendőrállomáson razziázott, és onnan hozott mindenféle jó dolgot, kaját, pisztolyt, lőszer, térképet. Jó, hát reméljük, hogy megéri. Na, nézzük még egyszer. Jó, hát meggyógyítani nem fogjuk tudni, viszont... Még egyszer? Jó, csak éhes, jó, nem szomjas, halleluja, akkor legalább megetetni meg tudjuk. Hát bocsi, szarul leszel, lehet, hogy anyát elveszítjük nem sokára, és készüljünk egy újabb körtúrára. Na nézzük, a következő az apa lesz, de reméljük, de várjunk csak, nem, apát nem lenne jó kiküldeni, mert ha anya esetleg végkimerülésbe elhalálozik, akkor a gyerekek egyedül nem élnek túl. Na viszont mindenki szomjas. Szomjas, szomjas, szomjas. Hát igen, és a kicsit még meg is kell etetni. Jó, hát akkor mindenkinek víz, és hát reméljük, hogy... Jó, Mary Jane-ben még egy kis kaját is tömünk akkor. Reméljük, hogy ez így elegendő lesz. Hát kimenjen akkor ki? Hát jobb hiány, akkor a kis csajt küldöm. Hát ha túléli a megpróbáltatásokat. Na nézzük! Konzerv, hegyek, mindenütt, fogytán a készlet. És reméljük, hogy senki sem szomjas. Na, Mary Jane nagy útra indult a 19. napon, úgyhogy valószínűleg egy hetet, tehát a 25-26. Napig nem fogjuk őt látni. Éhes, jó. Éhesek lehettek, szomjasak már ne nagyon. Jaj, hova kattintok? Jó. Mindenkinek adunk most enni. Jó, rádiózzunk egyet, hát ha találunk vizet egy elsősegély csomagban, aminek a
szignálját elcsíptük. Na, viszont Timi jobban lett, anya is most már csak beteg, de nem fáradt legalább, és többiek is el vannak. Na jó, bízzunk a csodában. Timi kipihente magát. Hát így másfél héttel a kaland után azért nem is, most már szép, hogy kipihente magát, szóval köszönjük szépen Timi, reméljük, hogy élvezted ezt az egyhetes wellness-t, vagy másfélhetes wellness-t. A gázmaszkunk az nagyon rossz állapotban van. És a kis cserkész könyvvel meg tudjuk javítani. Jó, legyen így. Javítsuk meg. Na, a kis cserkész könyv csodát tesz, ugye az ifjú mormoták kézikönyve. Itt meg gyűlnek a falon a szép rajzok. Csak én látom úgy, hogy ez a kék izé, ez olyan, mintha egy ilyen félig ilyen fallosz lenne. Na mindegy, csak mocskos a fantázián. Na mindegy, akkor... Szétesett a maszk. Hát ezzel nem sokat kértünk akkor. Na nézzük, kinek mi baja van. Szomjas. Ajjaj, kezdődik. Jó, még pont mindenkinek volt egy üveg vizecske. Na! Egy újabb üzenetet fogtunk a kormánytól, a sereg készít egy mentő akciót, és minden egyes túlélőt egy adott helyen szeretnének látni. Útnak induljunk-e a szebb élet és a szebb jövő reményében, tudván a koordinátákat, vagy sem? Szerencsére van nálunk térkép, úgyhogy utcu neki! Kifele mindenki. Na nézzük, mi történik. 22. nap. Még 2-3 nap, amíg visszatér Mary Jane. Reméljük, hogy jó sok minden, főleg vizet hoz. Na, hagytunk nekik egy üvegben egy üzenetet, mármint a hadseregnek. Jó, és mindenki más jól van. Jó, hát akkor maradjon is így. És, na mi történik? Nem minden nap ébredsz arra, hogy egy ragadozó, húsevő növény meg akar téged zabálni. Így kezdődött a mi napunk. A fenében Mary Jane termével, hogy itt kezdett kertészkedni. Ki gondolta volna, hogy egy vérszomjas fenevaddá növi ki magát az a kis növényke. Meg kell tőle szabadulnunk. Hát jó, próba cseresznye. Hát, ha valamit még vissza tudunk belőle forgatni, ugye a növényből, mondjuk egy kis salátát. Na megjött Mary Jane, és ahogy nézem, jó, talált gázmaszkot, hozott egy tonnányi kaját, meg vizecskét, nagyon jó vizecske. Na, 2 kaját nyertünk ki a növényből, levágtuk, annak rendje és módja szerint, viszont bekapta és lenyelte a baltát a folyamat közben, és ebbe megfulladt, gondolom. Na, nézzük, mivel tért vissza Mary Jane. Plusz egy kaja, egy akváriumból vizet talált, plusz egy gázmaszk, egy második világháborús gázmaszk, és nagyjából ennyi. Na, nézzük a fejadagokat. Kéne gyógyszer. Jó, Mary Jane éhes, úgyhogy Mary Jane-t megetetjük, és akkor haladunk a következő nap felé. És készítjük a következő túrát. Szerintem Timi fog menni. Nem árt, hogyha az első segélycsomagot utánpótoljuk. Na, mik történnek itt az OOL-en? Anya egyre zöldebb. Egyre szarabbul van a család. Na mindegy. Na nézzük. Jó, nem történt semmi. Jó, éhes szomjas. Jó, Mary Jane-nek nem kell egyedül adni semmit. Akkor nézzük, éhes szomjas. Apa szomjas. Jól emlékszem? Mintha valami kódot kéne megjegyezni, esküszöm. Éhes szomjas Mary Jane. Jó, hát akkor mindenkinek kell itt minden, elnézést. Akkor egyél így áll. Kajánk az van bőven. Na, ki menjen akkor ki? Hát kis Timi, ezt megnyerted, szerintem. Úgyhogy hajrá!
25. nap, viszont egész hamar vissza, talán 30. napra visszajön akkor kis Timi. Reméljük, hogy hoz magával valamit. A kutya közben ne döntse fel itt nekem az itókát. Na, éhes Mary Jane még mindig, Dolores meg betegeskedik. Ja, hát egyre semmi nem történt, úgyhogy Mary Jane-nek adunk enni. És kéne elsősegélycsomag, úgyhogy kis Timi hoz I want cake. Jól van, akarját tortázni. Történjen már valami. Ajajaj, egyre rosszabb a helyzet. Két beteg és egy apuka, aki hát gyakorlatilag semmit nem csinált az ügy érdekében, úgyhogy nem valami jó családfő. Vagy hát nem azt mondom, hogy jó, nem példamutató inkább. Tednek korog a pocakja. Hát jó van, Ted, akkor egyél. Apunak az egyetlen skillje kb. Hogy borostásodik. Ajjaj. Ajjajjajjaj. Elvesztettük a lőszert? Ijjjjjjj. És meg kéne keresni egy lámpával. A fenébe elműtyültétek, csajok? Vagy mi történt? De lehet, hogy Ted rakta el valahova. Na jó, 27. nap. 2-3 nap és itt van Timi. Remélhetőleg hoz gyógyszert a csajoknak. Reméljük. Thirsty, stick, fatigue. Ó, Dolores egyre szarabb állapotban van. Szomjas is. Jó, hát... megitatni meg tudjuk még így a népet. Ted az szomjas volt? Aha, szomjas volt. Jó, egy adag még pont maradt Timinek, amikor visszajön. És itt a család közben meg egy nagy családi kirándulásról és tortáról álmodik. Na, visszajött Timi, viszont gyógyszert nem hozott egy darabot se. Ó, viszont éhezik Ted. Anya viszont egyre szarabb bőrben van, ami azt illeti. Na. Kettő vizet talált Timi. Plusz egy gázmaszkot. Hát akkor mielőtt Timi éhen hal, akkor megetetjük, és akkor nézzük, hogy kinek mi kell. Jó, csak Timit kell megetetnünk nagyon gyorsan. És készítünk egy újabb túra csoportot, hát egyelőre... Mi történt? Egy tiszta jelet fogtunk a rádióból, és ez egy katonai jel volt, mindenféle dolog nélkül. Nem mentettek ki minket. És arra kértek, hogy minden egyes lőszerünket adjuk át nekik. És olyan kikérheti, hát adjuk át, mi rossz történhet már ennél, mi rosszabb. Na mindegy, tehát a fegyverünktől valószínűleg megszabadítanak minket, és lehet, hogy ez is egy rossz döntés volt. Jó, éhes, szomjas, fáradt, beteg, apu egész jól el-jamborizik itt. Na, úgy döntöttük, hogy követjük a hadsereg utasítását, és odaadtuk nekik a puskánkat. Fájó szívvel, de átadtuk nekik annak a reményében, hogy így biztonságba jutunk, és ezért meghoztuk ezt az árat. Na jó, akkor nézzük. Jó, akkor Timinek kell enni, inni, adni, és akkor valószínűleg Timinek ez lesz az utolsó korty víz, amit... Ja, de nem, van bőven vízünk, jó, halleluja. Akkor, hogyha betegségben nem halálozik el senki, akkor mehet a dolog. Jó, Timi még elég szarul van, és Mary Jane is, úgyhogy kit küldjünk ki? Hát apát kiküldjük. Hát megpróbálkoztatunk Mary Jane-nel, bár... ő még beteg, úgyhogy nem tudom. Megpróbáljuk Mary Jane-t, ő a múltkor is bevált, úgyhogy kiküldjük őt. 30. nap. Ojaj, apa kissé viseltes. Ez van, ha nincs mivel játszani. Éhes, szomjas. Jó, hát legalább kaja meg pia az még van. Úgyhogy kitartunk, még ha betegen is, de kitartunk. Közben Mary Jane meggyógyult volna? De nem, csak nincs ott a feje fölött, mert nincs idehaza. Jó, akkor még egyszer. Éjjel, szomjas. Jó, kis Timinek kell egyedül kaja, úgyhogy mehet.
dolog. Ójjaj! Valami recsegett, ropogott, kapirgált az ajtón, és... valaki megpróbálta felfeszíteni az ajtót. Tehát semmi nincs, amivel elkergessük, úgyhogy ki vagyunk szolgáltatva teljesen annak a valaminek, ami a... Oppáré! Anyu, ne! Mi történt dolog ezzel? És a kis Timi nagyon szarul van, és apa is, és ráadásul már elég komoly szakállat is eresztett. Úgy tűnik, hogy anyut megviselte a dolog. Dolores, nem, Dolores a betegsége rakatta el. És nem gyógyult meg. Ráadásul a támadó kettő darab levest konzervtől megszabadított minket. És mindenki hót szarul van, hát meg tudom érteni. Jó, kis Timit azért megetetjük, és reménykedünk abban, hogy nem hagy itt minket, és hogy megjön Mary Jane az első segélycsomaggal. Gyerünk, Mary Jane, térj vissza közénk, közben itt anya holttestével kénytelenek vagyunk szemezni. Hát elég rossz bőrben vagyunk, hogy őszinte legyek. Na nézzük. Kinek mi baja? Miben? Éhes. Éhes, szomjas. Jó. Legalább vízünk még van. Ha másunk nincs, csak Dolores térjen. Mi? Mi történik Timivel? Timi expedícióra ment? Normális ez? És megsérült. És úgy tűnik, hogy nem gyógyul fel. Ajjaj, lehet, hogy a következő áldozatunk a kis Timi lesz. De nincs mivel meggyógyítjuk. Nem. Beteg, még mindig beteg. Beteg, megsérült, fáradt és teljesen kimerült. De legalább nem éhes és nem szomjas. Ellenben apai szomjas. Nem tudom. Anyának így a holtteste lehet, hogy nem tesz túl jót így a közérzetüknek. Ajaj, Mary Jane-nek már vissza kellett volna jönnie, de nem érkezett vissza, csak nem történt vele valami. Ajajajajajaj. Félek, hogy nem lesz ez így túl jó. Hát... most az egyszer nem ez volt a szűk keresztmetszet, hogy... kajapia, hanem az első segélycsomag. Na, de kitart a család, csak meg kéne gyógyulni. Jó, hát nézzük, hát ha Mary Jane még visszatérkezünk. Na nézzük. Egyelőre még senkinek nem kell semmi. Na hajrá, nem küldünk senkit se túrára. Nézzük, mi vár ránk. Újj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 . Megint sérül és, de nincs mivel meggyógyítjuk. Ez így nagyon nem jó. 35. nap, már egy hónapja itt len vagyunk, és úgy tűnik, hogy megőrült a család. Kész. Kakuk. Igen, teljesen. Elvesztették a józan eszüket. Így anyuci hullája mellett töltvén az elmúlt egy hetet, úgy tűnik, hogy nem bírják már tovább idegileg. Apuka az oktibábút csinált, és egy WC papír embert az másik kezére. A Timike az meg egy levágott moci fejjel és egy leveses dobozzal a fején parádézik. És szomjas. És ennyit tudok kezdeni, tehát a kis Timit megitatjuk. Kedves kis Timi megőrült. Jó, hát akkor megitatjuk. Készletek még kitartanak, és senki nem tud már kimenni. Ajjaj, több mint egy hónap kellett hozzá, egy bő hónap, hogy kedves kis családom megkergüljön teljesen. Na, hát valószínűleg itt már nem sokáig húzzák, ha csak nem jön a felmentő sereg. Being sojourned when it's all worse. Na, nem éri meg. Szomjas. Na jó, hát akkor megitatjuk Tedet. Jobb híján. Jaj, hopp, vissza. Timi nem kap inni. Jaj, de Ted az kapjon már inni. Könyörgöm.
jó, senki nem megy túrázni, és boldogan élünk tovább a föld alatt. 37. nap. Anya hullája már egyre szimpatikusabb és étvágy gerjesztőbbnek tűnik, gondolom. Jó, megőrültünk. Vajon az őrületből még vissza lehet jönni? Na nézzük. Jó, nem kér senki semmit, megyünk tovább. Beszéljünk Timivel, beszélgessünk egy picit, hátha sikerül az idegeit megnyugtatni a 38. napra. Na és úgy tűnik, hogy sikerült. Na, akkor mégiscsak ki lehet jönni az őrületből. Apa éhes. Jó. Apának adunk enni. És akkor... Jaj. Apa nagyon rossz bőrben van, meg kéne gyógyítani, vagy különben elhalálozik, és a 40. napon, vagy a 39. napon Timi magára marad, nem. Apa bezöldült, apa a Hulk. Szomjas apa, és Timike dehidratált. Hát jó, hát ez még... Mi történt? Jó, hát adjunk mindenkinek enni, inni, ez valószínűleg az utolsó vacsora lesz, úgyhogy nem tettünk mást. Semmi nincsen, csönd van, és ennél már nincsen semmi más idegesítőbb a csendnél. Hát, ha találunk valamit a rádióban. Ja, hogy elromlott a rádió. Próbáljuk meg megszerelni a rádiót, hát ha... Apa Hulk. Last man standing. Na mi történt? Ja, hogy elértük a 40. napot, és akkor ez achievement. Jaj, de jó. Na. A rádióról lemondhatunk, úgy tűnik. Apa köhög, mint egy kehes ló. Ez elég hosszú videó lesz, ha még így sokáig bírja a kis család. Jó, hát akkor haladjunk tovább, hát ha történik valami random esemény, ami még kihúz minket a csávából, bár innen már nehéz lesz visszajönni. Érzésem szerint apának ki kéne józanodnia, meg kéne... Mi történt Timikével? Timinek a sérülései csak rosszabbodtak, és egyszer csak elege lett, fölkelt, és kiment az ajtón, és elment, de vissza se nézett. Na, már csak Ted maradt az egyedüli túlélőnk. Na mindegy, hát akkor legalább nincs már mit vesztenünk. Jó, hát akkor egyélted, senki másra nem kell tekintettel lennünk. Egyedül maradtál anya hullájával. Valaki kopog az ajtón. Beengedjük? Engedjük, mi történt? Rosszabb ennél. 42. nap. Na nézzük. Senki nem volt ott. Valaki trollkodik itt. Ilyen körülmények közepette. Adjuk enni Tednek. Legyen jó neki. Kimenjen ki. Senkit nem tudunk már kiküldeni. Jó van. Ted itt egyedül fog beketyózni és megrohadni az óvóhelyen. Hát innentől kezdve szerintem már game over, Ted dehidratált. Itt már csak a csoda segíthet, meg az utolsó adag leves. Na, nézzük. 44. nap. Már másfél hónapja vagyunk itt lent. Na, Tednek az elméje kezdi őt teljes mértékben cserben hagyni. Újságot akart olvasni, vagy WC-papírt, már ő se tudja, hogy melyiket akarta. Bár mondjuk a kettő sokszor egy és ugyanaz, mint tudjuk. És... úgy tűnik, hogy a térképet próbálta meg olvasgatni, és hát, ahogy nézem, kitörölni próbálta meg vele, és hát ezért a térképet azt úgy... finoman szólva... elhasználtuk. Jó, most már semmi nincs, úgyhogy ezzel se kell vesződni.
Nézzük, mi van az 45. napon. A vég. Itt a vége, fuss el vele. Hát, azért eddigi rekord, tehát azt hozzá kell tennem, de sajnos nem sikerült túlélnünk. Mary Jane eltűnt, hát nem kellett volna betegen kiküldenem, lehet ott volt a probléma. De hát az első segélycsomag, igen, elhasználódott és nem volt. De ez már nagyon biztató volt. Mindenesetre akkor ez egy újabb próbálkozás volt a részemről a túlélésre. Megint sokat tanultunk, a rádió és a kis cserkészkönyv az jó ötlet volt, bár most nem volt akkora szükség a kis cserkészkönyvre, de majd legközelebb újra megpróbálkozom a lehetetlennel. Addig is köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy azért jól szórakoztatok, és végignéztétek a videót. Találkozunk legközelebb, nem hagyom ezt a játékot annyiban, akkor is megtudom, hogy van ennek vége, vagy sem, vagy illetve milyen borzalmakat, vagy vicces dolgokat tartogat még a számomra. További jó, szép nyarat kívánok mindenkinek! Azért ne bújjatok ti óvóhelyre, menjetek ki a napfényre, élvezzétek a nyarat, aztán legyetek jók, sziasztok!